Sziasztok, Viktor vagyok. A következőkben szeretném nektek bemutatni a közelmúltban történt, Indonéziában tett látogatásomat, ami bő egy hetet vett igénybe. Ez alatt minden nap nagyon sűrű programsorozatban vettem részt, és a következőkben pedig minden egyes rész egy-egy napot ölel fel, tehát láthatjátok egészen az érkezésemtől a távozásomig a Jakartában, tehát Indonézia fővárosában tett látogatásomat. Fogadjátok sok szeretettel! A sztorihoz hozzátartozik még, hogy a látogatásom célja nem csupán egy ázsiai ország felfedezése volt, hanem a kedves feleségem meglátogatása, aki Jakartában él. Ott is született, és körülbelül 3 éve ismerjük egymást. Most állunk azon nagy projekt előtt, hogy összeköltözzünk itt Magyarországon, úgyhogy voltaképpen ez a látogatás részemről, ez volt az utolsó, amit egyedül tettem meg. A jövőben már valószínűleg ketten fogjuk az ő szüleit meglátogatni, rokonait, barátait. Ez alatt a bő egy hét alatt minden napba igyekeztem besűríteni minél változatosabb programokat, úgyhogy ezekből igyekeztem összeválogatni egy élvezetes videócsokrot, egy sorozat formájában, úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog nektek, de bevezetésként akkor jöjjön egy kis információ, hogy hol is található ez az Indonézia, hogyan jutunk el oda, illetve én hogyan jutottam el oda, mi szükséges jelenleg 2023 nyarán az odautazáshoz. Taxi's revving, and the lonesome hum that comes from my desk lamp is where I find my heaven. It's where I find my heaven. It's where I find my Megérkeztünk Indonéziába, itt vagyunk a Soekarno-Hatta reptér előtti részen, és most megvárjuk a taxinkat, ami elvisz minket a hotelbe, ahol 9 napot fogunk eltölteni, a Zia Sanno nevezetű hotelban. Körülbelül 11 óra volt az út, nem sikerült aludni rajta, hiába volt alvásidő, amikor leoltottak minden villany, de egyszerűen ebbe a kényszerített ülőhelyzetbe, nulla hellyel a lábunk mögött lábunk előtt sajnos lehetetlen volt aludni, úgyhogy majd most a hotelba alszunk egy kicsit, remélem. Aztán holnap indul a parti, meg a videók, meg a sok móka és kacagás. Ez a hotelünk, ahol eltöltöttük az első éjszakát, Zia Sanno Menteng Residences, és most elindulunk a városba nézelődni. Ma megyünk az állatkertbe, a Ragunan Zoo-ba, illetve meglátogatjuk a párom szüleit. Ő itt Regina, ő a kedves feleségem.
Ez lenne az Iasano Hotelnek a bejárata, és elindulunk az első útunkra. Eljöttünk ide a magas vasút állomásra, és ezzel fogunk most utazni. Van egy ilyen kártyám, amit kaptam a páromtól, és ezt kell lehúzni ott az ellenőrző kapunál. Megérkeztünk a vasútállomásra. Oké. Perjalanan Anda ke stasiun Patraman Jatinegara, Cakung, Keraji, Bekasi, Cikarang. Anda bisa bergantian dengan stasiun Transit Manggarai dan menunggu di bawah 8. Bagi Anda yang akan melanjutkan perjalanan Anda ke stasiun Sudirman, KRL Tanah Abang, Duri Aceh, Anda bisa bergantian dengan stasiun Transit Manggarai dan menunggu di bawah 6 atau 7. Kembali tiga serta barang-barang Anda dan pastikan tidak tertinggal di dalam rangkaian kereta. Apabila besok langkah perhatikan sewa merah dengan kereta. Before you disappear, please check and replace your belongings. Leszálltunk a magas vasútról, és most fogunk egy taxit, ahhoz, hogy elmenjünk egy étterembe, ami a feleségemnek a nagynényéjé, és ott fogunk reggelizni. Egyébként felhős az idő, nincs olyan meleg, meglepő módon olyan 27-28 fok lehet, kellemes, szellős. Oda megyünk a taxihoz. Ilyen kékkel fogunk menni. Ikut map, Kenapa Pak? mau pilih jalan atau saya ikut map? Ikut map nggak apa-apa Pak. Bent ülünk a taxiba és megyünk a étterembe. Tadi Mutatok belok ya. Pak, ya udah lewat sini aja motor. Mutatok egy kis forgalmat, jelenlegi forgalmi viszonyok Jakartába, kedd délelőtt. Snapchat. Es Fortnite, Busan, Scan. Snapchat. Étteremben nem? Nem kell.
Jakartában baloldali közlekedés van, ugye a európai forgalommal ellentétben. Rengeteg motoros van az úton, lépten nyomon, mindenkinek motorja van gyakorlatilag. Család összes tagja motorozik. Meg ilyen nagy batárautók vannak. Feltűnő módon, hiába szegények az emberek, az autók ilyen benzinzabálók. Így meg vannak pakolva némelyik motoros. Lurus aja nggak apa-apa nih Pak. Lurus aja. Heeh. Ini nggak rapi. Di sini bisa cuma apa belok-belok gitu sih Pak. Saya tetap lewat ini kan apa kebagusan itu. Kebagusan Van di ez a belakang zöld sini, Pak. motoros Jadi Gojek. nanti kita terus yang lampu merah Ragunan, Olyan, mint nálunk a langsung Vaze. ambil kiri. Itu percis di belakang Ragunan. Ininya. Iya, Oh. titiknya. Szóval ezek a Gojek nevezetű motorosok felvesznek, van rá telefonos applikáció, meg mi is most taxit hívtunk, egyébként átszámítva 400 forintba kerül a taxi, és körülbelül egy olyan 10-12 kilométert megyünk most, úgyhogy nevetséges árak vannak egyébként az ilyen szolgáltatások terén, de egyébként a termékek ugyanolyan drágák a boltokban, mint nálunk, de a szolgáltatások jóval olcsóbbak. Bekerültünk egy kisebb fajta forgalmi dugóba, átlagosnak mondható itt Indonéziában. Viszont szeretném nektek megmutatni az üzemanyagárakat. Körülbelül 13-15 ezer rúpia. 92-es oktán számú üzemanyag az 13 ezer. Átszámítva olyan 330 forint lehet. 98-as az már kicsit komolyabb, az már olyan 360-370 forint literre. A gázolaj is ilyen áron lehet. Most az állatkert mellett autózunk és hamarosan odaérünk. So this the entrance there. On the left, Like entrance. Yes. here at the Indomaret. Yes. Indomaret az egy átlagos bolt Indonéziában, itt Jakartában. Minden utcában van. Olyan, mint nálunk a Coop. Minden faluban megvan. Megérkeztünk a Culinary Malami étterembe és eszünk nasi kuningot. Így néz ki a nasi kuning. Ők a vendéglátóink. A nasi kuning mellé ettünk ilyen kis zsemlét, ez tartalmaz halat. Valamilyen hal, what kind of fish inside? The fish type inside. Cakalang tuna. Tuna, tonhal. No, this the similar with tuna but not tuna. Olyasmi, mint a tonhal. Tapi tongkol tuna sih bapaknya. Valami tonhal féleséget tartalmaz, ezt ketté törik és kennek rá ilyen csípős szószt. Ezt teszik rá. Sokkal erősebb, mint az erős pista. Rendesen sírtunk tőle. És most kávéval zárjuk az itt létet. Mivel járdák nem nagyon vannak, így az út szélén ilyen forgalom közepette kell sétálnunk az állatkerthez. Ugye érezni a levegőn, hogy elég sűrű, szmogos, elég szennyezett a levegő, meg mellé jön a nagy páratartalom. Kicsit kapar az ember torka.
Útközben találtunk egy ilyen helyet, ahol halat lehet venni zacskóba. Közben meg a macskák, meg a csirkék békésen egymás mellett megvannak. Megérkeztünk a Ragunan állatkertbe, ami Jakartában a legnagyobb állatkert, és itt fogunk eltölteni néhány órát. Kíváncsi vagyok, hogy milyen állatok találhatóak itt, amit a magyar állatkertben nem találunk meg. És ha minden igaz, a belépő csupán 150 forintnak megfelelő összeg. 4000 rúpia. Itt vagyok az állatkert belsejében, és a kedves feleségem megveszi a 3 jegyet, ami összesen 3-unknak, édesanyámmal 450 forintba kerül. Anya, hogy... Jaj. Ez az állatkerti kis vonat. Na, így. Nem látom. És most megyünk, megnézzük a zsiráfokat, aztán pedig az elefántokat. Kár, hogy elment a vonat. Aztán valami sunbird, napos medve, nem tudom az micsoda lesz, úgy volt kiírva, hogy sunbear. Aztán megnézzük a leopárdokat és a vízilovakat. Megérkeztünk a zsiráfokhoz. Várjál, hol? Valami szép növények. Most pedig megérkeztünk az elefántnak a helyéhez. Háttal van nekünk, épp eszik. Ebédel az elefánt. Szumátrai elefánt. Itt az állatkert közepén található egy ilyen sasszobor, ami egy szökőkútként funkcionál. Található mellettem itt egy kis élménypark a gyerekeknek az állatkert közepén. Egy kis fél literes víz 5000 rúpiába kerül, az körülbelül 125 forint. És most pedig megérkeztünk az állatkert központjába. Pálmafák és kókuszfák, banánfák, hát fogalmam sincs. Nagylevelű fák.
vagyunk a park közepében. Egy csodálatos kis kör alakú tó található a központba, közepén pedig egy orángután szobor. Van itt elefánt szobor, meg néhány érdekes fa, amit ugye Magyarországon nem látunk. Most pedig megnézzük a szomorú orángutánt, aki egyedül van, aki kötéltáncot fog most járni. Valami gumival szórakozik, ilyen gumibelsővel. Orangután Kalimantan. Hát valami teszik, valamit banándarabkát. És oda magát beakasztotta a gumiba. Hát, nem tudom, hol vannak a haverjai, vagy a családtagok. De el van. Eszik, Szia. játszik, mozgolódik, Szia! Nem érdekli. hintázgat, legalábbis próbálkozik. Nem érdekli. Közben az orángután lejött a tó szélére, és lesi a arab hölgyeket, kendős nőket. És most pedig megérkeztünk a kicsit szomorú medvéhez, akinek nem meglepő módon melege van. Milyen melegre lehet szegénynek. Be akar venni vissza szerintem. Igen, mert meleg van. De nem tud be visszamenni. Szegény. Itt a másik, van itt egy másik medve. Most pedig megnézzük azt a szép nagy tavat, hogy mi található ott. Lehet, hogy ott lesznek a hippopotámuszok, vízilovak. Hát itt nagyon magas a páratartalom és nagyon nagy hőség van. Folyamatosan izzadunk, nem győzzük venni a vizet. De hát ezt tudtuk, hogy ez nem egy európai időjárás, ugye szokatlan egy magyar embernek. De valamikor júliusban talán nálunk is ilyen idő lesz. Szóval itt található ez a nagy tó. What we will find here, sweetheart? Just only the Ragunan Lake. Only a big lake. Hát csak egy nagy tó található itt. De azért csekkoljuk le. Itt egy víz áteresztő gát. És akkor táplál egy folyót, ami szerintem Jakartán belül folyik. Itt van ilyen sétány körbe a tavon, madarak repkednek. Egyébként mondanom se kell, hogy mindenki úgy néz ránk, mint az UFO, ugye nem sok fehér ember jön ide az állatkertbe.
Még ismét a állatkertben vagyunk, keressük a vízilovat, nem volt a nagy tónál, és keressük a komodói varánoszt is, de az a másik irányba lesz. Bambusznád. Regina, fotó. Többiek közben fotóznak, addig mi meglessük ezt a tavat, ahol lehet csónakázni ilyen kacsát ábrázoló kis hajóval, kacsahajóval. Belépő 20 000 rúpia, tehát 500 forint per fő. Hát most nem próbáljuk ki, mert sajnos nagyon, vagy hát sajnos nem sajnos, de nagyon intenzív programsorozatunk van erre a 9 napra. Úgyhogy most csak nézelődünk, ezután megyünk Reginának a szülői házába. Meglátogatjuk anyukáját és apukáját. De jó, ez a kis hűszellő. Közben megy a repülő. Nem messze innen van a repülőtér egyébként, a Soekarno Hatta repülőtér, ahova én is érkeztem a tegnapi napon. Közben megtaláltuk a vízilovat, csak nem mindig jön fel. És megint eltűnik, néha kidugja a fejét. Rögtön háború. 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Egy kis csimpánz. Mi van én? Van neki egy kis töke. Mi van te? Okay. Nézzél meg, jól, meg nem nagyon. Nézzetek meg, jó kis mondok, meg nem nagyon látok benne. Szia, te kicsit Macaca nigrescens, gorontáló macaca. szia. Here. Neki is töke van, lehet, hogy élvezkedik. Rád is anyám. Igen? He's playing with his dick. Dick player. Időközben felültünk egy buszra, Transjakarta buszra, Reginával. Sziasztok! Sziasztok! Dear our customers, welcome to Transjakarta. We would also like to inform you that Transjakarta provides travel visits for elderly, disabled, pregnant women, and baby-carrying passengers. Thank you for using Transjakarta and enjoy your trip to Transjakarta. Itt az állatkert bejárata, ahol voltunk. Néhány közérdekű információ a helyi közlekedésről, kártyás rendszerük van. Minden buszmegállóban, minden átszállási ponton lezárt terület, korláttal lezárt terület, forgókapun lehet bemenni. Egy buszjegy ára 3500 rúpia, hát körülbelül 70-80 forint, tehát töredéke az otthoni árnak. Egy vonatjegy ára körülbelül 100-120 forint, és azok távolabbra mennek, és még annyi különlegesség a buszokról, hogy az első részében csak nők ülhetnek. Nem tudom mennyire látni ott elől egy Ruang Khusus Wanita felirat, az elé csak nők ülhetnek. Ugye ez a többségében muszlim, illetve arab
népesség miatt van, ugye az arab nők elfedik testüket, nem látszódhat ugye szabad felület, csak a szemük, ezért hordanak ugye fejkendőt, ugye abroszt, és ők a tömegközlekedési eszközön ugye csak elől foglalhatnak helyet. Next stop, Jatu Padang. Please check your belongings and start traveling. Thank you. Itt szálltunk le a buszról, kijöttünk a forgókapun, egy ilyen plastikkártyát használunk a tömegközlekedéshez, arra van feltöltve a pénz, és ugye arról vonja le ezt a 80 forintnak megfelelő összeget. És akkor így megérkezik a busz, felszállnak a peronról, és akkor ilyen zárt rendszeren keresztül lehet menni. Tehát ahogy említettem, a buszmegállók között ilyen átjárók vannak, ilyen felüljárók, és ugye ezekbe lehet átszállni. Tehát így néznek ki ezek a védett buszváró helyek. Gyakorlatilag itt kell majd felugranunk a buszra. Motoros banda, egy átlagos látvány Jakartába. Megvárjuk, még elindulnak. Most pedig beszállunk ebbe a kis buszba, és elmegyünk Regina házához. Bedak hijau yang biru, kini tak pernah kau pakai lagi, dan tak terhirup oleh hidupku baunya minyak wangi. Hidupmu yang maju seperti gadis Eropa, dan matamu yang sayu seperti gadis Jamaika. Tapi yang paling aku suka adalah kulitmu sayang, sawo matang, oh, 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 asli Indonesia. Sawo matang, oh, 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 asli Indonesia. Most pedig megyünk a feleségem házához, vendégségbe, ebédre. Igaz, hogy már késő délután van. De mostanra értünk ide az állatkertből. Malu. It's also my name. It's Somset. Ja, Somset. Chicken was there in the corner, I could see him. Jaj, várjál, cipőt, hova tetted? Oda? Ja, Anya. Nem kell, van zokni. Bablevest teszünk Regináéknál. Itt pedig
véget ért az első rész a jakartai utazásomról. Az este további részéről nem csináltam felvételt. Nagyon finomat ettünk, levest, ahogy látható volt, bablevest, és másodikat csirkehúst rizssel, ami szintén nagyon finom volt, mert kaptunk hozzá ilyen speciális, nagyon fűszeres szószt. És ettünk valami kuriózumot, ami tehén bőrbe csomagolt hús volt, tehénhús, marhahús. Kicsit szürreális volt az ízvilága, de megettük. Ezt követően pedig további rokonlátogatás történt, és nagyon kellemes hangulatban, sok nevetéssel, sok sztorizgatással telt el az este további része. Majd végül késő este értünk vissza a hotelbe. Tehát ha szeretnétek nyomon követni az utazás további részét, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és fogtok értesítést kapni, amint felkerülnek az új részek. Sziasztok! Bedak hijau yang biru, kini tak pernah kau pakai.